Sziasztok, srácok, itt Andor, és van YouTube. Semmi, és van YouTube csatornám is. Van. És már lecsekkolhatjátok, ha akarjátok. Nos, a kamerám összetört, hang szar lesz, nem lesz a legjobb, de azért nézzétek végig. És akkor a kamerám elejtettem, szerűzme van, ennyi. És majd lesz ebből, hogy kommentbe írjátok meg, hogy akartok-e következő részt, ha akartok, írjátok meg a kommentbe. Majd pénteken csinálom a következőt, de csak akkor, ha akarjátok. Vagy írjatok mást, hogy mit csinálunk, mert mi megcsináljuk. Akkor az vissza a videóhoz. Ennyit akartam mondani. Jaj, de utálom ezt az iskolát. Na, mikor csengetnek majd? Ja, most csengetnek. De hangos ez a csengő. Na, mindegy. A tanár azt mondta, ma dolgozat lesz. Remélem, hogy nem nehéz. Meg is jött. Jó napot, gyerekek! Jó napot, tanárnéni! Nem vagyok úr. Na. Ma dolgozatot írunk matekból. Nem már utálom. Tessék, Andorka, Filccel fogod csinálni? Nem, tollal. Filc. És én meg fogom jelölni, hogy jó vagy nem. Na, csinálja meg! 2. Hé, az nem úgy. 8. Meg 4. Végeztem. Jó, most pipáljunk. Várjunk ezeket. Bocsánat, csak újabb és nem tudom, hogy mikor kell. Na. Na, olyan jó lesz, a tanárjavítja. Első feladat jó, srácok, ez már jót jelent. Amúgy én matekból nem vagyok olyan jó. És ez Csillagos 5-ös lett, akkor ez már jót jelent. De még van időnk, úgyhogy a tanár azt mondta, hogy még rajzolhatunk. Tanárnéni, kaphatok napot? persze, kicsikén. Adom a lapodat, és megmondjam, mit kell. Én fogom megmondani, mit rajzoljatok. Le. Ne, könnyű lesz. Na, filccel kell rajzolnatok. Először megrajzolhatom tollal, tanárnéni. Filccel. Na jó. Tessék, itt van az egész dobozza, ez most csak a tiéd. Oké. És azt kell rajzolni egy házat, meg virágokat mellé. Oké, lássunk. Először filccel. Majd átrajzolom a tanárnéni. Oké, odaadom a feketét. Itt? Ez már ne zavarjon titeket. Csak a tanárnéni egy picit pakolni akar, úgyhogy pakol. Karperec. Jó. Nézzétek meg többen ezt a videót. Lájkoljátok és iratkozzatok fel. Feliratkozni még nem lehet.
akkor csak lájkoljátok. És gyerektartalom, de ezt most mindenki megnézheti, aki akarja. Úgyhogy inkább a felnőttre nyomok. És megláthatjátok a videómat, és ezt mindenki láthatja. Felnőtt gyerek egyaránt. Igen. És ha meg lesz ebbe a videóban 100 like, és szeretnétek még egy rész belőle, akkor lesz. És ugyaninnen fogjuk folytatni majd. Na. Hogy ez, hogy ez? Ez a jelző vagy gyerekek? Ó, az nem jó. Nem baj, de majd következő órán folytathatjátok. És színezzétek is ki, légy szíves is. Megmondom Andornak, hogy milyen színre szeretném. Jó, Andor? Nézd, megmutatom nekik is. Ezek a színeket fogja Andor használni. Ezzel rajzoltam át. Ezeket a színeket. Na, oda is neki. Oda is adom neki. Tessék. Ezt nézzétek. Ne rajzoljad, mert 5 perced van. Vagyis már csak 2. Tanárnéni, még nem is járt rá az 5 perc. De 2 van. 2 perc, úgyhogy siessetek én ide, ne ülök szépen. De nem az ő. Nem baj. Na minden. Gyerünk, gyerekek, gyerünk! Mindjárt kicsendednek. 1 perc. Nagyon siessetek, kérlek. Mert még szeretném, hogyha most készen legyetek, ajtó. Oké, ajtó. Nem, ez az ajtó. Nem várj. Rosszul csinálod. Nem mindegy. Az barna. Hát, ez csak egy rajz ajtó. Na, csengetnek! Még ezt befejezzem. Még nem fejeztem be, úgyhogy ezt még befejezem. Mert a tanárnő mondta. Aki akar benn maradhat, befejezi a rajzot. Aki akar, kimegy az udvarra. Készen vagyok, gyorsan össze is pakolom. Gyere, Andor! Itt én vagyok a barátom. Gyere, menjünk játszani ki. Oké, 1 perc. Mindjárt jövök. Nem baj, újra. Várj. De meghiányzik egy. Így is jó. Nem kell becsuknod. Na, akkor én most meg. Ki? Gyere, barátom! Gyere, gyere! Gyere, dobáljuk a labdát. Jó, menj. De jó becsengettek! Ez ki
rajzot. Nem jövök. Na! Gyerünk, ez van a kiírásra. Ujjassan! Amma! Ki az, mióta felekezik ujjassan ma? Jó. Matek felmérés lesz. Ó, könnyű, jó vagyok abban. Filcet csináljam? Nem, tollal kell. De filcet is lehet, hogy én Na jó, de nincs rá sok perc. Oda is adom, nézzétek! Adja már ide! Ucsodja! Könnyű. Hát, jó. Aki kész van jelentkezzen, és ez a magány, úgy tudom. De az már -1. Melyik? Jó, akkor odaírom, hogy 8. Nem. 12-ből 10, az 2. Ez olyan van. Ezt kivágjuk, Andor. 15, 10, meg 5. Akkor ez 5. Jövök, javítok. Pipa, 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 pipa. És 5-ös. hogy is van? Yes! Csillagos 5-ös, csillagos 5-ös, csillagos 5-ös. Yeah. Rajzolhatok! Hogy is van még idő? Én mondom meg. Jó. Utolsó lap. Na. Rajzoljon egy házat. Használhat. Ja. Fekete hús. A kedvenc színem, a kedvencem. Upsi. Mindent ide adom. De mindent nem tudom. De használhat csak bármelyiket. Üldönts el! Jó, köszönöm szépen. Először is megrajzolom a házat. Virág nem kell? És majd te döntheted el, amit akarsz rajzolni. Ez barna? Nem, ez velő. Mi kell próbálni ezt? De várjon, majd kivett innen. Hiányzik egy. Itt van nálam. Jó, itt van. Jelzőjön. Olyan?
volt. Sietni? Sok idője már. Mit csináltok? Iskolásat játszotok? Igen. Jó van. Hát Andróka a kezébe fogta a telefont, amit a síren nézegettem. Azt mondja, nézd anya, mit találtam. Talált magának pénzt. 14 000 forint a tápad. 21 000 valahány. Na, az ki kell. Mert nem akarok többet ilyet játszani. Kész a videó.